Nagyon sok szeretettel köszöntöm Szabó Katalint, a Metafizikai és Szellemtudományi Akadémia vezetőjét. Mindannyian tudjuk, hogy a világunk sokkal több annál, mint amit mi fizikai szemünkkel láthatunk. Te mikor és hogyan eszméltél arra, hogy belelátsz abba a világba, aminek létezéséről sokaknak csak homályos sejtéseik vannak? Hát valóságban gyerekkoromban is voltak olyan dolgok és történetek, amik utalhatnának arra, hogy ezekkel a világokkal volt kapcsolatom. De igazán, ami történt, az 18 éves korom óta történt meg az a változás, ami egyfajta különleges képességet jelent az én számomra. 18 éves koromban hát beleestem egy tóba, és mivel úszni nem tudtam, abban a pillanatban tudtam, hogy most meg fogok fulladni. És úgy hal meg egy ember életébe, amilyen, és valahogy ott bele is nyugodtam, hogy akkor most biztos, hogy így lesz. És 3-szor merültem alá a vízbe, és jöttem fel a föld felszínére, és ez alatt különleges dolgok történtek. Olyan dolog történt, hogy távolból, megmagyarázhatatlan helyről egyszer csak különleges zajokat kezdtem hallani, ilyen különleges, erős, zakatolásszerű hangokat, és a következő pillanatban pedig saját magamat benne láttam, és benne találtam egy aranyló fény kellős közepébe. Ez az aranylófény hatalmas volt, lehetne egy tengerszemhez hasonlítani. Kellemes meleg volt, boldogságot okozó, megmagyarázhatatlanul csodálatos, és egy gondolat jelent meg egyfolytában gondolatilag bennem, az pedig az, hogy ez a szeretet. Nagyon jó volt ez a szeretet. Úgy mindenre jó volt. Olyan nagyon-nagyon jó volt elmerülni benne. És valóságban kellemetlen tapasztalásként ért véget ez az eset, mert fizikai fájdalmat éreztem egyszer csak, és arra eszméltem, hogy fekszem a parton, körülöttem állnak, és mindenféle módon éleszteni próbáltak nyomkodni a mellkasomat, meg mindenfélét csináltak, ami számomra kellemetlen volt. Körbenéztem, és haragudtam ezekre az emberekre. Haragudtam rájuk, hogy abból a mennyei, megmagyarázhatatlan, finom jóból kivettek, vagy felébresztettek, vagy inkább ott maradtam volna, mint velük. Amikor ez a dolog véget ért, és ugye túl voltam ezen az időszakon, és magamhoz tértem teljesen, akkor a családomon kívül ezt nem nagyon tudták sokan, és én erről soha nem is beszéltem. Mindig csak magamba gondoltam újra és újra a történetet. És magamba, ha lehetett, akkor becsuktam a szemem, és igyekeztem visszamenni arra a pontra újra és újra, hogy újra és újra megmártozzak, és újra benne legyek abba a finom jóba, ami szavakkal és érzésekkel elmondhatatlan volt, és megmagyarázhatatlan. Különleges dolog történt még ott a víz alatt, amit én akkor nem tudtam. Az ember, amikor fiatal és 18 éves, akkor sok mindent nem tud még a világról, és sokszor a szellemi dolgokról meg pláne nem. Én nem tudtam, hogy ami a víz alatt történt, az nem a földön történt. Én azt gondoltam, hogy megtaláltam a földön a szeretet forrását, és ezután a későbbi életemben emberként is keresni kezdtem. A fuldoklás után körülbelül 1 évig állandóan ezt az aranyló fényforrást kerestem a földön. Benéztem a pincétől a padlásig, és gondoltam, egyszer csak rábukkanok újra valahol, és valójában én újra oda akartam menni, és ott akartam lenni.
1 év telt el ezután az esemény után, amikor már láttam, hogy valamiért újra én ezt a földön nem találom meg, és meg kell elégednem azzal, hogy biztosan tudom, hogy van ilyen. Amikor később az emberi életbe éltem tovább az életem, akkor már nem emlékeztem rá, hogy régen előtte, ezelőtt a történet előtt én hogyan is láttam az embereket. Ezért én azt gondoltam, hogy ahogy én látom az embereket, minden ember úgy látja őket. És én az embereket egy csodálatos, tojásdad alakú, kör alakban levő fényes résznek láttam, és látom, és azt látom, mikor mennek az utcán az emberek, hogy az aranytojások mennek egymás mellett. És ha tömegközlekedésen utaznak, akkor pedig a tömegközlekedésen egymás mellett állnak. Hogyha közel megyek egészen egy emberhez, akkor kívülről ugyanazt az aranyfényt látom áramolni ebbe a tojásdad alakú sziluettbe, mint amit ott a víz alatt megtaláltam, ami boldogság és szeretet forrásként gondoltam annak idején. Az életem megváltozott ezután a történet után. Megváltozott, mert a félénk gyermekből egy abszolút szerető emberré váltam. Mert én mindenkibe csak a jót látom, és a jót láttam. A jó pedig az embernek a szellemi részébe van, és én ekkortól kezdve az emberi lénynek a szellemi részét láttam. Mai napi pillanatig, ha valakinek kíváncsi vagyok rá, hogy milyen a haja vagy a szeme, akkor ezen az energiatéren át kell, hogy hajoljak a pillantásommal, és úgy tudom meglátni, hogy férfi-nő az illető, férfi vagy nő az illető, és egyáltalán kicsoda. Viszont amikor túlnézek ezen a területen, akkor tudom látni őt földi valóságába, képes vagyok arra, hogy meglássam, hogy egészséges vagy beteg, képes vagyok ráhangolódni az energiáira, és képes vagyok látni a gondolatait. Nagyon nagy változás ez az ember életébe, hogyha ilyet valaki átél. Kezdetben én azt gondoltam, hogy minden ember így látja a másikat. De egyszer csak észrevettem, hogy nem így van. Észrevettem, hogy az emberek nem mindig arról beszélnek, ami valóságban van. Ezután nagyon óvatos lettem, és nagyon vigyáztam, hogy ki előtt mit mondok, mert láttam és tudtam, hogy nem biztos, hogy ő azt ugyanúgy látja, ahogy én látom. Később az életemben, a pályám során egészségügyi dolgozó lettem, és nagyon sok emberrel kapcsolatba kerültem. Kórházba dolgoztam, és ezt a képességet, hogy láttam az emberek energiaterét, és képes voltam látni, és képes vagyok látni az emberek gondolatait, ezt én nagyon jól tudtam használni. Kezdetben problémák voltak ebből. Azt láttam ugyanis, hogy az emberek nem azt mondják, amit gondolnak. És később aztán tudtam ezt a dolgot egy idő múlva már kezelni. Nagyon sok embernek tudtam segíteni, és nagyon sok embert meg tudtam vigasztalni, abban az esetben, ha szorongott, félt valamitől, mert mindig a félelemmel teli gondolataira válaszoltam, mert láttam, hogy valójában mi a baj. Hogyan kell elképzelni azt, hogy te látod a gondolatokat? Képeket látsz, vagy feliratot valakinek a feje fölött? Tehát mi az, hogy látom valakinek a gondolatait? Hogyan értelmezzük ezt? Hát ezt úgy kell elképzelni, hogy aktuálisan ezt tudom, hogy az adott pillanatban mit gondol. Tudom, érzem, és ezt a gondolatot én át tudom tőle venni, ha akarom. Persze nem akarom, hiszen az emberek
nagyon nagy létszámba élnek a Földön, és senkinek sem jó az, ha valaki mások gondolatát figyelné, vagy ilyesmivel foglalkozna. De az életbeli szituációkban, vagy ha gyógyításokkal foglalkozunk, vagy segíteni akarunk, akkor ezek nagyon jól jöhetnek ezek a dolgok. Ez a képesség, az úgynevezett látás képessége, minden emberben ott rejlik valahol? A látás képessége minden emberben benne van, és valószínűnek tartom, hogy amikor ez az esemény velem megtörtént a víz alatt, akkor az a változás már bizonyos fokba beállt, ami az ember életében egy fizikai halál alkalmával megtörténik. A fizikai halál alkalmával becsukódnak az embernek a földi szemei, és kinyílnak a lelki szemei, és a szellemi látása megnyílik. Ezt úgy kell elképzelni, hogy mikor álmodik egy ember, tehát egy földön élő ember álmába azzal a rendszerével, amivel lát, mert nem a fizikai szemével lát, ugyanaz a látókája egy olyan embernek is, aki ezen képességek birtoklója. Csak jobban tudja használni. Az emberek általában álmukba látnak, és nem biztos, hogy nappal ezt a képességet képesek lennének működtetni. És miután megtanultunk így látni, mint hogy álmunkban látunk, ez segíthet-e bármiben a mindennapjainkban, vagy a fizikai életünkben? Hát egy embernek nagyon megváltozik az élete, és mindenféleképpen az emberek egy bizonyos százaléka lát, csak nem tudja. Amire mi azt mondjuk, hogy ráérzünk dolgokra, az is a látásnak egy formája. Nagyon sokan fordulnak akkor a hithez, mikor valamilyen nagy probléma van az életükben, például gyógyítható, vagy nehezen gyógyítható, vagy gyógyíthatatlan betegségekkel kell megküzdeniük, és ilyenkor parapszichológusok segítségét kérik. Nagyon gyakran felteszik ilyenkor az emberek a kérdést, hogy miért pont én betegedtem meg. Hogyan tud segíteni ilyenkor egy gyógyító? Nagyon sok mindenre megtaníthat valakit egy betegség, és nagyon sokszor a betegségből egy betegséget, ha végigél valaki, abból tanulhat. De a betegségek nagyon sokszor csak a mi helytelen életvitelünkből, vagy a gondolkodásunkból adódnak. Tehát, mint ahogy említettem, az embernek vannak szabad szemmel látható és szabad szemmel láthatatlan részei. Ahogy én elmondtam az előbb, én a szabad szemmel láthatatlan részeket is látom. Egy ember képes arra, hogy teremtsen. A teremtést úgy kell elképzelni, hogy tudunk teremteni gondolattal. Ha gondolunk, kétféle módon gondolhatunk pozitívet, ez rózsaszínes, fehéres fényformájában látható, és gondolhatunk negatív gondolatot, ami fekete formában látható. A szabad szemmel nem látható tereinkbe később ezek az energiák belekerülnek, és ott vannak. És mikor valaki sok feketét begyűjt, és ez a szemmel nem látható tér már nem bírja el, ez a sok energia lecsúszik a fizikai testre, és betegség formájában megnyilvánul. A földi testünk van legalul, az aranyfénytestünk van legfölül, és a lélektestünk pedig középen helyezkedik el. Hogyan kell elképzelnünk? Milyen az ember lelke? Az ember lelke nagyon gyönyörű, és az ember lelke egy olyan rendszer, ami képes arra is, hogy szinte önálló életet éljen. És az ember lelkének is van látóképessége, van gondolkodni tudása, vannak vágyai és van akarata. Ezt azért nagyon fontos tudni, mert mi itt a Földön élve azt gondoljuk, hogy azzal, mivel csak a fizikai testről tud a legtöbb ember, ezért azt gondoljuk, hogy azzal, hogy mi a földi fejünkkel meggondolunk dolgokat, ezzel el is vannak intézve a dolgok és az élet. Mást akarhat az ember lelke,
és mást akarhat az ember embere. Ebből az embernek életében konfliktusai lehetnek. A lelkünk egy élő energiatér és táplálékra vágyik. És az ember lelkének a tápláléka a szépre való hangolódás, a fény, a gyönyörködés, a zene, és nagyon sok minden, amiről fogalmunk sincs, sokszor itt a földi világban. Ezért éppen olyan fontos a földi világban megállni és gyönyörködni egy szép természeti környezetbe, mint hogy az ember a testét táplálja, vagy a testi síkon okoz magának valamiféle örömet. Tehát mind a kettő nagyon fontos. Te egy intézményt vezetsz, aminek neve Metafizikai és Szellemtudományi Akadémia. Segíts kérlek definiálni, mi az, hogy Szellemtudományi Akadémia? Mivel az ember valóságban így néz ki, ahogy érintettem, hogy van egy földi testünk, ez látható a földi szem számára, és van még ezen kívül a lényünknek óriási két része. A lelkünk, ami már nem látható a földi szem számára, és a szellemtestünk, ami az aranyfény tér. 2/3 része egy emberi lénynek szellemlény. 1/3 részünk a szemmel látható, földi anyagból levő testünk. Tehát az embernek, amikor most az ébredés világában vannak az emberek, tehát ébrednek és keresik az eredetüket, és egyre inkább hinni kezdenek, és hisznek előző életekbe az emberek, és keresik az eredetüket, tehát a szellemi sík felé fordulnak. Ilyen szellemi érdeklődések elkezdődnek, és a szellemi világba pedig bele lehet látni azokkal a képességekkel, amely képességek minden emberben benne vannak, és egyszer csak ezeket a képességeket mi működtetni tudjuk. Tehát egy ideig az ember itt a Földön él, és csak azt hiszi, és avval foglalkozik, amit a fizikai szeme lát, és a keze meg tud fogni. De egy idő múlva eljön az igény arra, ez egy lelki igény, ez egy a fejlődéssel vele járó igény, hogy tovább is érdeklődjek, hogy ki vagyok én egyáltalán, honnan jöttem, és a tekintetem, ha belenézek a tükörbe, mélyre hatóan hova nyúlik, és mi van még ott titok belül mélyen bennem, amiről fogalmam sincs az adott pillanatban. Ezekre ad választ a szellemtudomány. Ennek a hátterében vannak ezek a dolgok, amik nem láthatók a földi szem számára. Mire tanít az iskola? Megtanít bennünket látni, megtanít helyesen gondolkodni, megtanít ráhangolódni a szépre és a jóra, vagy esetleg még ennél többet is tudhatunk? Minden ember életébe eljön a nap, amikor a kutatást megkezdi önmagával kapcsolatba, vagy pedig olyan kérdéseket tesz fel, ami kérdésekre nem a Földön van a válasz. Egy ilyen iskola, ami szellemiskola, olyan személyek számára nyitódott, és olyan személyek számára működik, akik már a választ kereső úton vannak. Akik azt mondják, hogy hiszek valamibe, nem tudom pontosan, hogy az a valami hogy van, de engem érdekel, és igen, ezekre a kérdéseimre választ akarok kapni. Minden ember egy bizonyos szellemi és lelki fejlődési úton jár. Ezt ha tudja, hanem ő ott jár. És amikor ezen az úton jár, akkor egyre több földi síkon megmagyarázhatatlan dologgal találkozik. Az iskola egy útmutató. Az iskola egy olyan, amikor segít valakinek a saját képességeinek a kibontakozásába. Csak szép, lassan, óvatosan, de tud segíteni. Az utat nem tudja az iskola senki helyett megjárni, de a felemelkedés útján, a megvilágosodás útján, a dolgok megtanulása útján tudunk segíteni. Ha valaki ebben az intézményben szeretne tanulni, támaszta az iskola olyan feltételt, hogy tartozni kell valamilyen felekezethez vagy vallási csoporthoz?
Nem, egyáltalán szó sincs erről, nem vallásoktatás folyik, és amiről itt szó van, az emberről tanulnak, saját magáról tanul az ember itt ezeken a tanfolyamokon. Arról, hogy milyen valójában, melyek a szabad szemmel nem látható részei, és ezekben a szabad szemmel nem látható terekbe mi minden van. Nagyon sok ember a gyengességeire, hiányosságaira, vagy éppen a túlbuzgó dolgaira választ kap azáltal, hogy önmagát megismeri. Egy önmegismerési folyamat valójában ez az iskola. Milyen végzettséget ad? Ha valaki elvégezte, akkor mit mondhat a világban, fizikai világunkban? Mivel tudok én többet, mint te? Ebbe az iskolába nem csak megismerni tanulják meg az emberek magukat, hanem megtanulják önmagukat gyógyítani. Önmagukat gyógyítani, és egy idő múlva másokat gyógyítani. Terapeuta végzettséget ad ez az iskola, lelki terapeuta, és parapszichológusi végzettséget ad. Annyi mindent olvasunk a parapszichológiáról. Segíts értelmezni azt a fogalmat ismételten, kérlek. Parapszichológia. Mit jelent? Nos, a pszichológia, a sima pszichológia, az egy nem túl idős tudomány. A parapszichológia túl mutat ezeken a dolgokon, amit tud a pszichológia. A parapszichológia egy olyan összefogó szó egyébként, ami azokat a szabad szemmel nem látható dolgokat foglalja össze, amik léteznek, de talán fizikai síkon erre nem találtak még magyarázatot. Ide sok minden tartozik. Gondolatátvitel, telekinézis, mikor valaki képes a képességeivel tárgyakat mozgatni, tisztánlátás többek között, gyógyítás is tartozhat ebbe a témakörbe. Az imént említetted, hogy a Szellemtudományi Akadémia tanulói gyógyítást tanulnak. Ez azt jelenti, hogy ezen túl mondjuk szükségtelen elmennünk orvoshoz, hiszen egy jó parapszichológus bármilyen problémával tud segíteni embereken, tudja őket kezelni, és nincsen szükség kórházakra? Egy ilyen szakember, aki ilyen dolgokat tud, képes akkor meglátni még nehézségeket és jövendő betegségeket, mikor azok nem érkeztek le a fizikai síkra. Ott vannak már, készülőbe vannak, de az ő látása és munkája kapcsán soha nem is lesz belőle betegség, mert ott azon a síkon megoldotta, még mielőtt a fizikai testre lejött volna. De ha már a fizikai testre leérkezett, akkor is képes arra egy ilyen ember, hogy azokat onnan kiszedje és eltávolítsa. Megszüntethetők így nagy fájdalmak. Eltüntethetők a testből különféle dolgok, amik már ott realizálódtak és láthatóak. Előfordul olyan, hogy ultrahang lát egy elváltozást, és dolgozik egy ilyen ember a másik ember terén, és utána egy újabb ultrahang már azt mutatja, hogy nincs ott a dolog. Nem azt mondom, hogy az általános orvoslás nem jó, hiszen senki jobban a fizikai testet nem ismeri, mint a földi orvoslás. De az emberi lényen belül, az összességen, az egységen belül a földi testet ismerik. Igazán az ideális az, ha dolgozna egy gyógyító mindenütt, és dolgozna orvos mindenütt. Magyarországon egyébként most erre vonatkozó kezdeményezések vannak Veszprém megyébe, és pont felkértek erre, hogy egy ilyen csoportnak majd a közös munkáját koordináljam, ahol a gyógyítás egy magas foka, és az általános orvoslás és pszichológia is minden együtt lesz. A mi világunk tökéletes, az univerzumban pedig rend és harmónia uralkodik. Mégis, ha szétnézünk, azt látjuk, hogy egymást érik a természeti katasztrófák, súlyos betegségek, háború, gazdasági válság. Tud-e segíteni a parapszichológia abban, hogy az embereknek a mindennapjai valamennyire is elviselhetőbbek legyenek? A parapszichológia tud segíteni egy ember, ha ezekbe a tudásokba, képességek birtokába benne van,
természetesen a saját életét sokkal könnyebben éli meg, és sokkal jobbra tudja változtatni, mint amilyen egyébként lett volna. Az embertársainak is tud segíteni. Tud segíteni tanácsokkal, és hogyha szükséges, akkor tud segíteni olyan cselekvésekkel, módszerekkel vagy szellemi technikákkal, ami kapcsán a kellemetlen dolgokat jobbra lehet fordítani. De valóságban a Föld egy ilyen hely, egy tanító bolygó, ahol van olyan rész, ahol az emberek sokkal jobban élnek életszempont szempontjából, és vannak olyan helyek, ahol nem, és ezek a személyes tanításokba beleférnek. Mindenkinek az lenne a kívánsága, akárhol él a Földön, akármilyen népcsoporthoz tartozik, hogy nyilvánvalóan legyen béke, legyen boldogság, és nagyon sok ember vágyai közé tartozik, hogy még gazdag is legyen ráadásul. Hogyha valaki ébredni kezd, és mint is beszéltünk erről, hogy szeretne tanulni, vagy szeretne tudni azokról a világokról is, ami a fizikai világunkon kívül esik. Hát rengeteg videó, oktató könyv, film áll rendelkezésére. Honnan lehet azt tudni, hogy melyik az a hely, vagy mi az az iskola, vagy mi az a könyv, amit el kell, hogy olvasson, és ami tiszta tudáshoz vezeti? Nagyon sok hely van, és általában az embernek az a legjobb, ha a lelkére bízza magát ilyen értelembe, mert a lelkébe megérzi. Megérzi, hogy mi az a hely, ami neki jó volna, mi az a hely, ahol ő jól tudja magát érezni, és melyik az a hely, ami felé vonzást érez. A könyvekkel már vigyázni kell. A könyvekből mindenféle könyvek kaphatók, és ezekben a könyvekben nagyon sok van, ami tiszta forrású és előre viheti az embert, de ma az nagyon gyakran látható, hogy valaki egy kicsit olvas valamit, és utána ő maga is ír egy könyvet, ami hát olyan embernek, aki most ébred, valószínűleg, hogy jó. Mindenkinek meg kell találni azt az irodalmat, azt a részt, ami őt még előbbre viheti. Az embereket a szellemi világok segítik, vezetik, és nagyon sokszor oda vezetik, ha hagyja magát vezetni, ahol neki menni kell, és ahol ő a továbbfejlődés lehetőségét megtalálja. Nagyon sok jóslat, meg profécia, meg jövendőmondás szól arról, hogy nagyon kell félnünk, mert a földi civilizációnknak lassan vége lesz, és itt a világ vége. Mit mondasz te erre? Tényleg féljünk? A Földön nagyon sokszor volt kultúrkorszakváltás, ilyen volt az atlantiszi időszak befejezése. Nagyon sok ilyen kultúrkorszakváltás volt, most is az adott pillanatban így van ez. 2000-ig tartott egy kultúrkorszak, és most már egy újba léptünk. Ilyenkor ez azt jelenti, hogy az emberi lény külsőleg is egy picit majd változik, de belsőleg nagyon nagy változásokon esik át. Gondolkodásában más lesz az ember. Mások lesznek azok az eszközök, amiket használni fog ő abba az új világba. Nos, a Föld bolygón most egy ilyen változás megy végbe. A régi embernek újabbá kell ahhoz válni, hogy ebbe a fejlődési szakaszba meg tudjon állni. Mindenféle hírek keringenek, az embernek önmagára figyelni kell, és az anyagi világ dolgaiból, az anyagiasságból a lelkiség felé kell most az embernek fordulni. Aki ezt meg tudja tenni, akkor semmiféle dologtól nem kell félni. Nagyon fontos a mai ember életébe a meditáció. Tanuljon meg meditálni. Tanuljon meg különféle világok rezgés szintjére ráhelyezkedni, nem csak a Föld van. Tehát ezekbe a változásokba, mikor más az ember, más frekvencián fogunk rezegni, másfajta embertípusnak fogunk neveztetni, akkor bizonyos dolgokat meg kell tanulnunk, szellemi és lelki dolgokat. Erről szól az elkövetkezendő időszak.
Az emberek, 7 milliárd ember él a Földön, az emberek nagy többsége, a gyerekeket kivéve, mert ők már ilyenek, ebbe a tanulási folyamatba benne vannak, mert a tanító energiák áramolnak lefelé a Föld felé. Akár tudjuk, akár nem, akár hisszük, akár nem, mindennapi életünkbe a változásokra készülünk fel, hogy megfeleljünk ebbe a változásba. Kell azért magunkkal törődni, tehát a mai ember életébe eljön az a nap, amikor a meditáció ugyanolyan fontos lesz az ember számára, mint mondjuk megfürödni naponta. Tehát ezzel nagyon sok mindent megmondtam. Nincsen mitől tartani és félni, mert meg kell az új követelményeknek felelni, és akkor nem kell semmitől a világon félni. Talán azok, akik eddig csak ösztöneikre hallgatva keresték az utat sorsuk jobb átétele felé, másrészt nem volt tudomásuk arról, hogy intézményi keretek között is folyik hiteles oktatás, talán e beszélgetést hallva segítséget kaptak, milyen módon és hol folytathatják életüket, esetleg tanulmányaikat. Mindannyiunk nevében nagyon szépen köszönöm.